Tessék! Ervin akcióban! Menj közelebb a vízhez. Ervin, menj közelebb a vízhez, és tartsd úgy magasabbra a botot. Azaz. És amikor tudod, tekerd. Mikor nagyon megindul, akkor hadd menjen. A fék az jól van beállítva, úgy néz ki. Mert az előző is megy. Jó, ilyenkor hagyjad. Ki fog az fáradni? Jó. Nagyon király, hogy elkötő, hallod? Árvényaktól kezdve nem hálózatot lépés. Horgászni fog. Hagyj hátszol lenni. Hát engedjük vissza itt. Figyelj, odafigyelj. Tedd le az étszákot. Most meríts alá. Azaz. Ezt tudjuk, Ervin. Ehhez nagyon értünk. Arra ide, persze nehogy beugrik. Lehet, hogy venni kell. Nem nagyobb gyerekek. Lehet, hogy nagyobb. Ez nagyobb, mint előző. Akaszd le. Akaszd le. Aha. Meg ne harapja az ujjadat. Szegény. Jaj, de sajnálom. Forogra vigyázz. Azaz. Neked jobban. Ervin! Milyen volt? A valószínű győztes. Úgy tűnik. Valószínű. Ugye milyen jó az idő? Nem olyan, mint reggel. Még mindig semmi. Értem. Eszi már? Törpék piszkálja. Kálmán megtalálta az árnyékot. És a csapat közelebbről. Nézd meg, semmi nincs. Nézzem meg, semmi. Na, akartam Tényleg vödörrel semmi. horgászni olyan kicsit, de azok is elmentek. Ez sem vödörrel horgászni. 2 centis legkisebb győzelem? Ó, már munka van. Erzsike szinten. Munka van. Így van. Ez nevezetes Szuper. helyszín lesz a szintlépéshez. Hát ez a nagyon. konzultáció. A 7-es pont. És A ilyen 7-es. gyönyörűen bedob.